Mint tudjuk, tisztelt nézők, néhány nappal ezelőtt, legalábbis most, amikor beszélek, néhány nappal, talán egy héttel ezelőtt halt meg 103 éves korában Keleti Ágnes. Én összesen életében egyetlen egyszer láttam az 5-szörös olimpiai bajnoknőt. Ez akkor volt, amikor 1988-ban interjút készítettem vele egy műsorom számára. Hál' Istennek ez az interjú megvan, és én most úgy gondolom, nem baj, ha mindenféle búcsúszavak, bejátszások, korábbi mások által készített riportok között ott lesz ez is. Én azt hiszem, a tornasport tekintetében nagyon fontos, amiket mond. Tornaszerek és a felszerelések egész mások voltak. Az akkori korlát az egy magas korlát, aminek az egyik karfáját fölemelték, a másikat leengedték. A talaj az nem talaj szőnyeg, vagy egy talajpódium, most tudom milyen van, hanem egyáltalában volt egy perzsa szőnyeg, vagy valamilyen szőnyeg. A gerenda nem volt befedve, és sokáig csak 8 cm-es fagerendán dolgoztunk. Most azt hiszem 10. Most 10, és be van fedve. Igen, egy elég jó vastag műanyaggal. Na, de akkor is veszélyes, igen, nem? Szóval én éppen azt akarom mondani, hogy kifejtem, hogy ahova ma eljutott a torna, az egy illogikátlan és egy csacsi dolog, és hogy ezt csinálják, csak a nőket lehetett arra rávenni, mert a férfiakat ilyen butaságukra nem lehetett rávenni. Arra, hogy egy nő dupla szaltót, vagy csinálj, leugrásnak még hagyján, de hogy csavarszaltókat csináljon a gerendán, mint ahogy Forgács Róbert főtitkár mesélte nekem tegnap, hogy egy Szovjetunióbeli kislány 2-szer csinált csavarszaltót a gerendán, és ilyen őrültségeket, hát ki tudja mennyien jártak pórul, ki tudja hányan lettek nyomorékak ezért, vagy emiatt, hogy minden ilyesmivel megpróbálkoztak. És a másik pedig, hogy egy felemás korláton ma sokkal nehezebb gyakorlatokat végeznek, mint a férfiak a nyújtón, mert számításba kell venni, hogy mennyire zavar az alsó karfa, ami nem engedi meg a lendületeknek a kihasználását, és ugyanakkor a kis női kezekkel, vagy gyerekkezekkel kell fogni azt a vastag karfát, és a férfiak nagy mancsával fogják a nyújtót, ami egy vékony vasrúd. Ez a nagy feminista. Igen, én feminista, persze, hogy feminista vagyok, hát hogy ne lennék. Különben nem dolgoztam volna sokat ebben a sportban. Szóval ez ott kezdődött el. El kell mondanom, hogy 49-ben találkoztunk először a szovjet tornászokkal. A szovjet sport először nyugatra hozzánk jött 1949-ben a főiskolai világbajnokságra, és akkor tapasztalták a szovjetuniói sportolók és az edzők is, hogy bizony nagyon hátra vannak maradva, és rossz irányban haladnak a tornában. Akkor én nyertem, hogy hogyan nyerték meg a csapatot, akkor csak a bírói segítséggel, és nagy földzúdulás volt. Szóval ezután, amikor hazamentek, akkor gondolom, hogy kaptak hideget, meleget, és akkor eljutott ez egész Sztálinig is, úgyhogy 1950-ben Sztálin adott egy parancsot a politbírónak, ez dokumentálva van, és sok könyvbe lehet olvasni, hogy a Szovjetunió sportja minden sportágban és minden verseny az első helyet kell elérje. Erre föl megindult a nagy munkálkodás, és egyáltalán az a rendszer, amit belőle dolgoztak, ez egy tisztán militarista sportszervezés volt, militarista sportmódszer, ahol nem számított, hogy ki dől ki a sorból, nem számított, hogy az egészséges vagy nem egészséges,
fő a győzelem, mint a háborúban. Hát nagyon népszerűtlen manapság ellenvetéseket tenni ilyen esetekben, mint amikről maga beszélt. De én megnéztem az amerikai tornászlányokat. Igen, na, én még nem fejeztem be. Aha. Nem Hát csak a fejeztem rend be. kedvéért, hogy tegyük a másik serpenyőbe, és azért valami. Akkor mi történt? A Szovjetunió már 52-ben Helsinki olimpiászra győzelmesen indult, tornasportban is, és a többi sportágban, nem tudom pontosan most elmondani, hogy hány sportágban, hány aranyérmet 40 aranyérmet. No hát akkor látja, hogy mi a differencia a világbajnokság és az olimpia között, és ezután is folytatódott ez a nagy sikersorozat, úgyhogy a nyugat kezdett fölébredni, hogy hát mi van? Hát mi rosszabbak vagyunk? Hát akkor ők is kénytelenek volt átvenni ezt a rendszert, hogyha méltó ellenfél képen akartak szemben megállni a szovjet sporttal, és egyáltalán a keleti országok sportjával. És akkor most hol a vége? A vége ott van, hogy valaha a görög olimpiák is véget értek. Igen? Szóval úgy gondolja, hogy az olimpiáknak vége lesz? Az olimpiák ilyen formában, mert ma már valaha én emlékszem, hogyan harcoltak a profizmus ellen. Hát ma már hallgatnak. Ma már nincsen olyan olimpiai résztvevő, gondolom, vagy legalábbis nagyon kevés, aki nem hivatásos módon űzi ezt a sportját, mert különben nem lehet oda eljutni. Szóval az a vélemény, hogy ez az olimpiai mozgalom így elhamvad? Ilyen módon valamit kell csinálni, mert nem, hogy népszerűsítik a sportot, hanem ellene vannak. Én kérdeztem, hogy az állami sportiskolában, a sportközpontban hogy válogatják ki a kislányokat. Hát az érdekes. Itt nálunk? Igen. Hát azt mondják, meghirdetik májusban a felvételi vizsgákat, de sajnos nem sok jelentkező van. Nem sok jelentkező van, mert a szülők rájöttek, hogy hát ez egy veszélyes és nem nagyon érdemes munkálkodás annyi nehéz éven keresztül. Nagyon sok szülő viszont nem feltétlenül a tornában, de abban is. De hát látja az érvényesülés útját, mert rengeteg pénzt is lehet keresni. Igen ám, de egy sportágnak, vagy kettőnek. Hát a szülők is tudnak számolni, hogy elindul mondjuk 300 gyerek ezen az úton, a különböző egyesületekben. Hát ez érdemes? Hát ebből csak egy fog fölítni. Én megmondom őszintén, sosem mentem edzése, vagy edzettem olyan sokat, mint ahogy edzettem a győzelemért, csak az utazásért. Abban az időben nem lehetett utazni, és én imádtam, és akartam utazni, mert akkor már előtte én már 17 éves koromban már Párizsban töltöttem egy nyarat, abból a pénzből, amit tanítottam matematikát egy osztálytársnőmnek, és akkor megkóstoltam, hogy milyen jó a világot látni, hát én ezért mindenre hajlandó voltam. Talán az, hogy nem nagyon-nagyon érdekelt a győzelem, és egyáltalán versenyezni nem szerettem. Ahhoz képest egész jól csináltam. Talán azért csináltam jól, mert sosem akartam első lenni, nem érdekelt. Meg akartam állni a helyemet, hogy a csapatban jól dolgozzak. És utazni. És utazni. És ma is sokat utazik? Ma is utazom. Igen, minden olimpián ott vagyok, akkor körüljárom a világot. És meglátogatom a rokonaimat, most is voltam Szöulban, magyar lányokkal is beszéltem, drukkoltam nekik, bár nem nagyon sikerült nekik most ez az olimpia, de azt mondják, hogy a következő időkre sokkal jobb csapatok lesz. Hát én remélem. Köszönöm szépen, hogy eljött, és örülök, hogy láttuk. Vigyázzon, el ne essen.